Rukaja koponyacsontpótló műtétjét követő nap reggele. 2019. december 4-e van, a kislány még alszik. A magyar orvoscsoport nála kezdi a napot. Egy kivétellel. Csapodi doktor az előző napi műtét óta folyamatosan Rukaja mellett volt. Az éjszakát a kislányt figyelve töltötte, összesen 1 órát aludt. Azért gondoltam fontosnak, hogy itt maradjak Rukaja mellett éjszaka, mert ez egy elég megterhelő műtét volt, és a posztoperatív szakban lehetett arra is számítani, hogy esetleg bevérzés alakul ki az agyban, vagy pedig ebben az esendő elesett állapotban, amikor az éberségi állapota nem volt tökéletes, hogyha bukik egyet, mint ami be is következett több alkalommal, abból a légutakba bekerül, magyarul aspirál, abból lehet egy sürgősségi helyzet, amikor akár intubálni kell a gyermeket. Az pedig, hogyha bevérzés alakul ki az agyban, akkor ez egy gyors neurológiai állapotromlást tehet szükségessé, CT-be kellett volna menni, gyógyszereket adni, esetleg agyödéma csökkentő gyógyszerelést. Azt gondoltam, hogy közvetlenül közelről kell nézni a gyermeknek a rezdülését, de nem titkolom, az is itt tartott engem, hogy nagyon kötődöm ehhez a kislányhoz, nagyon sok nehéz és szép időt töltöttem el vele az elmúlt hónapokban. Rukaja műtét sorozata ezzel hosszú évekre véget ért. Ma Rabeján a sor. Az nem lehet, hogy ott a dúra, tehát hogy ott igazából ott a dúra van felületesen, és alatta van fluidum. A kislány édesanyja karjaiban nyugodtan viseli maga körül az orvosokat. A beavatkozás előtt Csókai doktor és Pataki doktor egyeztet egymással. Ezt a heget, és azon keresztül betenni az expandert ide valahova, azt lehetne csinálni. Hát vagy itt is be tudunk menni, hogy itt vágom meg, és akkor ide alá helyezem az expandert, és lehet vele. Az édesapa Rafikul feszült, pontosan tudja, hogy mi vár Rabejára, és a műtét előtti óra neki sem egyszerű. Beültetünk egy szövettágító expandert Rabeja hajas fejbőre alá, hogy további szövettartalékot nyerjünk majd a jövő évben esedékes koponyacsontpótlásra. Rabeja koponyacsontjának egy jelentős része hiányzik. Ahhoz, hogy ugyanúgy, mint előző nap a testvérének neki is beültessék a pótlást, előbb ki kell tágítani a fejbőrét, hogy elegendő legyen annak befedésére. Az operáció úgy 2 óra hosszú lesz, vagyis az ikreken végzett rövidebb beavatkozások közé tartozik. A szülőket számlátomást mégis megviseli, hogy a kislányt újra oda kell fektetniük a műtőasztalra. First positioning would be on her, because we will place the expander first, and then this yesterday's semi-sitting position would be the most optimal. Eljött az idő, a szülőknek el kell hagyni a műtőt. Nehéz pillanatok. Rabeját közben előkészítették, a kislány haját leborotválták, és hamarosan megkezdődhet a műtét. Még egy utolsó egyeztetés. És ugye szét fog húzódni ez a tágításnál, de talán nem ennyire. Hát most meg be kell érteni, azt De akkor ide tennék, és akkor... Pataki doktor úgy dönt, hogy a szövettágítót a nyakszírcsont fölé helyezi be. Az eszközt úgy kell elképzelni, mint egy kicsi félig felfújt labdát. Ez kerül be a kislány bőre alá. Miután az expander a helyére került, el kell igazítani. Sikeresen behelyeztük az ozmotikus expandert, és most zártuk a bőrt, teszünk be még fémkapcsokat. A Rabeja műtétje arról szólt, hogy 2 öntáguló szövettágítót építettünk be, az egyiket a homlokcsont fölé, a másikat a nyakszírcsont fölé. Ezek úgynevezett ozmotikus expanderek, tehát vizet szívnak magukba, és ezáltal tágulnak.
Beteszünk a homlokba még egy expandert, és utána saját zsírszövetet veszünk le a kislánytól, amelyet összekeverünk az őssejtjeinek az oldatával. Nem sokára a második expander is a helyére kerül. A sebészek bezárják a fejbőrt, és jöhet a mai nap harmadik feladata. A műtét során saját zsírátültetést is végeztünk, ez egy nagyon új, regeneratív eljárás, amely a hegek helyreállítását, a hegek zsugorodott szöveteknek az elasztikusságának a növeléséről szól, hogy puhábbak legyenek, tehát saját zsírt ültettünk be, ezeket a saját zsír sejteket, tehát a zsírsejteket erősítettük még kötőszöveti őssejtekkel is, amelyeket Magyarországon vettünk le a gyerekektől. Tehát itt egy modern, regeneratív eljárást is alkalmaztunk a hegeken. A fecskendőben Rabeja még Budapesten levett őssejtjei vannak. Ez az, amit a kezeléshez most használni fog Pataki doktor. Ez a pure saját őssejtje, tiszta saját őssejtje, ami nincs manipulálva. Ugye csomó országban lehet manipulálni is az őssejtet, itt nem. Tehát itt a saját őssejtjét adod vissza a saját zsírjához. Az expander beültetés után egy kevés testzsírt is levettek Rabejától, ezzel keverik el az őssejtjeit. Amikor a keverék elkészül, az orvosok azt a szétválasztó műtét után visszamaradt hegekbe fecskendezik. A kislányt végül kitolják a műtőből, most lábadozás vár rá, 2020 elején pedig a helyreállító beavatkozások újabb része következik majd. Emellett a legfontosabb feladat Rabeja és Rukaja rehabilitációja. Azt, hogy erre milyen lehetőségek vannak, Magyarországon vagy Bangladesben történik majd, a következő részben elmondjuk.